Talán te is úgy gondolod, hogy a hétköznapi gyümölcsök és zöldségek alakja, mérete és íze mindig pontosan olyan volt, mint amilyennek mi ezeket ismerjük. Nos, a kifinomult és nagy odafigyeléssel történő termesztésnek köszönhetően a napjaink gyümölcsei és zöldségei olyanok, amilyennek mi szeretnénk látni őket, és egyáltalán nem hasonlítanak az eredeti formájukra, méretükre és ízükre, ezért a mai videóban 10 olyan gyümölcsöt és zöldséget hoztam nektek, amik eredetileg teljesen másképp néztek ki. A zuborka. Valószínűleg első ránézésre ki sem találnád azt, hogy a vaduborkának bármiféle köze lenne a modern uborkához. A vaduborkáknak egy pontosan kivehető alakja van, amit az ember könnyedén képes lenne felismerni. A vaduborkáknak ovális alakja van és apró tüskék borítják a felszínét, amik akár 10 cm hosszúra is megnőhetnek, és ezekben az uborkákban 4 nagyobb méretű mag található meg. Nos, annak ellenére, hogy ez a termés a modern uborka elődje, jobb, ha senki nem próbálja ezt megenni, mivel a vadon termő uborka rendkívül mérgező, ami akár az életünket is elveheti. Talán ez az oka annak is, amiért eredetileg az uborkát csak orvosi célokkal termesztették India területén. A modern uborka tulajdonképpen egyáltalán nem hasonlít a vaduborkára. Az általad is jól ismert megszokott uborka akár 40 cm hosszúra is megnőhet, és rengeteg mag található ezeknek a közepében. Nyilvánvaló, hogy a modern uborka ehető, valamint rendkívül alacsony a kalóriák terén, amit az okoz, hogy egy uborka nagyjából 90% vízből áll. A barack. A barack egy újabb példa arra, hogy az elődjeink rendszeresen alkalmazták a nemesítés folyamatát annak érdekében, hogy egy-egy gyümölcs nagyobbra nőhessen. Az eredeti vadbarackot a kínaiak kezdték el termeszteni nagyjából Krisztus előtt 4000 évvel, de ekkoriban ez a gyümölcs még rendkívül apró volt, nagyjából annyira, hogy ez inkább egy cseresznyére hasonlított. Az ekkori barackoknak az ehető része nagyjából 64% volt, és a legtöbben az ízét a lencse ízéhez hasonlították, ami érdekes, mivel egy mai barack íze egyáltalán nem hasonlít a lencse ízéhez. Nos, több ezer év elteltével a termesztők elértek oda, ahol ma tartunk a barackok termesztését illetően. A modern barackéja ehető, valamint nagyjából 64-szer akkora, mint amekkorára a kínaiak első barackjai nőttek, és az sem elhanyagolható tényező, hogy egy-egy modern baracknak a 90%-a ehető. Nos, nem csak a barack nő nagyobbra manapság, hanem a benne található mag is vesztett a méretéből, így ez már csak a gyümölcs 10%-át teszi ki. A modern barack ráadásul 27%-kal zamatosabb és 4%-kal édesebb. És nem, a Sió nem szponzorálta ezt a videót. A répa. Nos, a vadrépák még egy picit sem hasonlítottak arra a répára, amit a boltban látsz tonna számra nap mint nap. A vadrépák először az egykori Perzsia területén jelentek meg a 10. század környékén, és ezeknek a színe fehér vagy lila volt. Ezek a répák a mainál sokkal vékonyabbra nőttek, valamint villaszerű gyökereket alkottak, és az ízük is rendkívül erős volt. A vadrépa magjai idővel eljutottak Európa területére is, ahol az évszázadokon keresztül történő termesztésnek köszönhetően ezek elvesztették a keserű ízüket, valamint a méretük és a cukortartalmuk nagyban megnövekedett. Ezeket a modern répákat a narancssárga színen kívül megtalálhatjuk fehérben és lilában is, és tulajdonképpen a narancssárga szín csak egy politikai okból kifolyólag jött létre, aminek első Vilmoshoz, Hollandia akkori királyához volt köze. Ezt követően a szín megmaradt, és ez lett a répa közismert színe. A kukorica. A kukorica evolúciója talán az egyik legmegfelelőbb példa arra, hogy az emberek képesek nagy mértékben megváltoztatni bármiféle zöldséget az évek során. A mai ismert kukorica egy Thioszinte nevű fűféléből lett létrehozva nagyjából 7000 évvel ezelőtt. Ez a fűféle az eredeti formájában rendkívül apró, kemény és szinte ehetetlen volt, és csak nagyon kevés kukoricaszem volt rajta megtalálható. Akkoriban ezekhez az apró kukoricaszemekhez nem volt olyan egyszerű hozzáférni, mivel ezeket egy rendkívül kemény kéreg borította, és a meghámozása csak kemény eszközök felhasználásával volt lehetséges. A tudósok sokáig nem tudták azt, hogy honnan is származik a kukorica, mivel ez nem hasonlít semmiféle egyéb termésre, ami a vadon terem, de egy napon a Thioszinte nevű termésben és a kukoricában hasonló kromoszómákat találtak. A sok éves kukoricatermelésnek köszönhetően a mai kukoricaszemeket már nem borítja egy kemény burok, mivel a kukoricaszemek manapság már kifelé nőnek, és nem befelé, ahogy az 7000 éve történt meg. A modern kukorica nagyjából 1000-szer akkora, valamint 4-szer annyi cukrot tartalmaz, mint az egykori régi változata. Az avokádó. Nos, az avokádó is egy olyan gyümölcs, ami rengeteg változáson ment keresztül a sok éves termesztésnek köszönhetően.
A vadon termő avokádó mérete meglehetősen kisebb, mint az, amit a boltban vehetünk meg. Egy ilyen avokádó bőven elfér a tenyerünk közepén. A vad avokádó magja szinte a teljes helyet kitölti a gyümölcs közepében, aminek köszönhetően nem sok hely marad a gyümölcs finom zöld húsának. Ha szeretnénk ugyanannyi avokádó gyümölcsöt kikanalazni vad avokádókból, mint amennyi egy modern avokádóban is megtalálható, akkor ehhez nagyjából 10 vad avokádóra lenne szükségünk. És érdemes szem előtt tartani azt is, hogy a vad avokádóknak a húsa eléggé száraz és keserű, és egyáltalán nem hasonlít a modern avokádó zamatos és krémes húsára. Szerencsére az elődjeink az avokádó esetében is odafigyeltek a termesztésre, így ma az avokádót egy rendkívül finom gyümölcsként ismerhetjük. Most, hogy elérkeztünk a videónk feléhez, van itt egy kérdés a számotokra. Szerintetek melyik az a gyümölcs, amiből a legnagyobb mennyiséget termesztik egyetlen év alatt? Az eper. Nos, a legtöbb alkalommal, mint ahogy ezt már ebben a videóban is láthattátok, az emberek arra törekedtek, hogy egy gyümölcsnek vagy zöldségnek jobb íze legyen, de az eper esetében ez fordítva történt. A Fragéria vasca vagy erdei szamóca, ami a mai eper elődje, jóval édesebb volt, mint az az eper, amit az ember a boltban kap meg. A vadeper mérete sokkal kisebb, mint egy modern eperé, de az íze sajnos már nem olyan, mint a vadeperé. De akkor pontosan miért is vesztette el a modern eper az ízét? Nos, ez különféle hatásoknak köszönhető, amik befolyásolták az eper evolúciójának a menetét. A termesztők előnybe részesítették a méretet, az ellenálló képességet és a jobb és nagyobb külsőt, ami azt eredményezte, hogy a gyümölcs rengeteget vesztett az ízéből. A modern eper akkor kezdett el kialakulni, amikor egy francia termesztő magával hozott egy rakat chilei epret Franciaországba. Ennek a chilei változatnak a mérete akkoriban sokkal nagyobb volt, mint az, amit Európában termesztettek. Az erdei szamócát és ezt a chilei változatot ezután keresztezték, és így alakult ki az az eper, amit te is előszeretettel fogyasztasz el. A paradicsom. A paradicsom formáját is több ezer éven keresztül alakítottuk át kényünk-kedvünk szerint. A paradicsom evolúciója tulajdonképpen 2 szakaszban történt meg. Az első szakaszban ott voltak a paradicsom elődjei, amiknek a mérete egy szőlőszemével voltak egyenlőek, és rendkívül sokféle színben voltak megtalálhatóak. A legelső paradicsomok általában piros-sárga színűek voltak, és sokan ezért ezt a zöldséget csak aranyalmaként nevezték. Ezek az apró sárga paradicsomok egy idő után átalakultak cseresznye paradicsommá. Ettől a ponttól már semmi más nem volt hátra, mint az, hogy a cseresznye paradicsom méretét egy kicsit megnöveljék az emberek, ami nem feltétlenül volt a legjobb ötlet. Az évek során a paradicsom olyan géneket vesztett el, ami a zöldségben található cukrok termelődését lelassította, ennek eredményeképpen a mai paradicsomok íze sok esetben nem a legjobb. A padlizsán. A padlizsán vadon termő változata egyáltalán nem hasonlít arra a változatra, amit te egy lila, hosszúkás és kövér zöldségként találhatsz meg a boltokban. Nos, a padlizsán sokféle alakban termett az évek során, amik közül néhányat inkább egy paradicsom kinézetéhez lehetne hasonlítani. Az angolok ezt a zöldséget eggplantnek nevezik, ami szóról szóra fordítva tojásnövényt jelentene, ami abból a tényből ered, hogy a padlizsán egykoriban egy tojásra hasonlított, ráadásul a színe sem lila, hanem fehér volt. A padlizsánokat meg lehetett még találni sárga színben is, és némelyik régebbi fajtának egy gerincszerű ehetetlen rész ment végig a közepén. A legtöbben úgy vélik, hogy a padlizsán termesztését legelőször Kínában, Indiában és Tájföldön kezdték el az emberek, és ezeket akkoriban csak orvosi célokra használták, mivel a vadpadlizsánnak rendkívül keserű íze volt. De az évek során elérkeztünk a jól megszokott padlizsánhoz, aminek lila színe és hosszúkás alakja van, és persze nem utolsó sorban még az íze is finom. A görög dinnye. A görög dinnye már több évszázada ismert és közkedvelt gyümölcs, és ez az a gyümölcs, aminek a kinézete talán a legtöbbet változott az évek során. Az első feljegyzések a görög dinnyéről nagyjából 5000 éve készültek Egyiptom területén, de ezek az akkori görög dinnyék a mai megszokott kinézethez egy kicsikét sem hasonlítanak. A görög dinnyék akkori átmérője nagyjából 5 cm volt, ami a mai görög dinnyék méretének csak egy aprócska töredéke, valamint az íze sem édes, hanem inkább keserű volt. Az évek során a termesztőknek köszönhetően a görög dinnye rengeteget változott, és a 17. századra elérte azt a formát, ami már hasonlít a mai görög dinnyéhez, de a görög dinnyék belseje még ekkoriban is elég furcsa volt. Az ebből a korszakból származó festményeken jól látszik, hogy a görög dinnye belsejében örvényszerű alakzatok voltak, amik 6 különböző részre osztották fel a gyümölcs belsejét. Nos, az évek során eljutottunk a modern görög dinnyéhez, ami nagyjából 1500-szor nagyobb, mint a legelső vad görög dinnye. A banán.
A vadon termő banán nagyban eltér attól a banántól, amit te tegnap délután fogyasztottál el. A banán eredetileg tömzsi és kemény volt, valamint a gyümölcs 80%-át a magok tették ki. Sokan úgy tartják, hogy eleinte a banánt megfőzték és így fogyasztották el, mivel ha ez nem történt volna meg, akkor senki sem pazarolta volna az idejét egy ehetetlen gyümölcs termesztésére, még 10 000 évvel ezelőtt sem, mivel ekkor kezdték el az elődjeink a banánt termeszteni abban a régióban, amit ma Pápua Új-Guineaként ismerünk. A mai modern banán két különféle vadbanán keresztezésének az eredménye. A Musa acuminata és a Musa balbisiana tette lehetővé, hogy létrejöjjön az a banán, amit egyszerű meghámozni, rendkívül finom, és a magjai is aprók. Ennek ellenére sokan úgy látják, hogy ezeknek a banánoknak tovább kell fejlődniük, ugyanis jelenleg a genetikai sokféleség hiányának köszönhetően a mai banánok számára veszélyt jelentenek a kártevők és a betegségek, ami akár egy nap a banán export-importot is romba döntheti. A videó közepén feltett kérdésre a helyes válasz az a banán. A banánból átlagosan évi 114 millió tonnát termesztenek. Szerintetek melyik az a gyümölcs vagy zöldség, ami a legtöbbet változott az évek során? Válaszaitokat írjátok le egy kommentbe, és ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, megosztani és feliratkozni a csatornára. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!